Mielőtt elkezdenénk, szeretnék engedélyt kérni tőletek egy apró szívességre. Nagyon igyekszem elérni az 1000 feliratkozót. Ez egy igazán jelentős mérföldkő számomra. Kérlek, nyomjátok meg a feliratkozás gombot. Csak egyetlen kattintás mégis hatalmas motivációt ad ahhoz, hogy tovább készítsek videókat. Nagyon szépen köszönöm nektek. 1177. november 25-én egy haldokló, 16 éves, bekötözött kezű fiú és 500 lovag nézett farkasszemet az iszlám 26 000 legkiválóbb harcosával. Napnyugtára a világ legerősebb muszlim hadserege megsemmisült, a történelem legvalószínűtlenebb katonai zsenie pedig vérrel írta be nevét a legendák közé. Gondoljunk csak bele ezekbe a számokba egy pillanatra. 500 a 26 000 ellen, ami 52 az 1-hez arányú hátrányt jelent. A keresztény civilizáció sorsa a Szentföldön egy olyan vékony hajszálon függött, hogy az már szinte láthatatlan volt. Mégis, a videó végére meg fogják érteni, hogyan vitte véghez a lehetetlent egy 10 éves, leprás király. Miért követte el Szaladin, a kor legnagyobb muszlim parancsnoka azt a végzetes hibát, amely mindenébe került, és mi is történt valójában azokban a kegyetlen pillanatokban, amikor a hit összecsapott az acéllal? 3 olyan dolgot fogok feltárni, ami örökre megváltoztatja azt, ahogyan a középkori hadviselésre tekintenek. Először is a titkos jelet, amely a biztos halált teljes győzelemmé változtatta. Másodszor, hogy miért menekült el Szaladin elit testőrsége tevéken, magára hagyva legendás vezérüket. És harmadszor a kísérteties utolsó szavakat Balduin és Szaladin között, amelyeket a történelem megpróbált elfelejteni. De ami igazán hihetetlenné teszi ezt a történetet, hogyan tudott Balduin egyáltalán kardot fogni, miközben az előre haladott lepra emésztette a húsát? Milyen taktikai hibát vétett Szaladin, amit egyetlen történész sem látott előre? Miért nevezték maguk a muszlim krónikások is isteni büntetésnek ezt a csatát? Hogyan törhettek meg a vereséget sosem ismerő, sokat próbált mameluk lovasharcosok 10 éves lovagok előtt? Hogyan tűnhetett el egy hadsereg 90%-a mindössze egyetlen délután alatt? Ez a fájdalmat nem érző, maszkos király és a vereséget sosem ismerő szultán története. Ahhoz, hogy megértsük, hogyan pusztított el 500 ember egy birodalmi haderőt, vissza kell mennünk abba az időbe, amikor maga Jeruzsálem a végre készült. Az 1177. év a keresztes királyságok legsötétebb óráját jelentette. A keresztény lovagok közel 8 évtizede ragaszkodtak bizonytalan szentföldi hídfőállásaikhoz. De most a kocka fordult, méghozzá gyorsan. A tájat egykor uraló hatalmas keresztes erődök sorra elestek. Védőiket elárasztotta az egyetlen ember, Szaladin alatt egyesült újjáéledő iszlám világ. Jeruzsálemben azonban valami rendkívüli dolog foglalta el a trónt. A 13 évesen megkoronázott 4. Balduin egy olyan átkot hordozott, aminek már évekkel ezelőtt meg kellett volna ölnie. A leprát, azt a betegséget, amelyet a középkori elmék Isten saját ítéletének tartottak. 16 éves korára a teste már felmondta a szolgálatot. Selyemkötésbe bugyolált kezei alig tudták megtartani a kardot. Ezüst maszk mögé rejtett arca a betegség által pusztított vonásokat takarta, az udvaroncok pedig azt suttogták, hogy Isten elátkozta őt. Mégis, valahogy, a lehetetlenség ellenére, olyan tisztánlátással uralkodott, ami barátot és ellenséget egyaránt megdöbbentett. Leprás királynak nevezték, a fiúnak, akinek nem is szabadott volna életben lennie, nemhogy hadseregeket vezetnie. Vele szemben állt Szaladin, az iszlám kardja, egy olyan vezető, aki a katonai zsenialitást őszinte vallásossággal ötvözte. 40 évesen egyesítette Egyiptomot és Szíriát, és a korai kalifátusok óta a legerősebb muszlim államot hozta létre. Hadserege minden ellene küldött erőt szétzúzott, puszta hírneve egyetlen lövés nélkül képes volt kiüríteni a várakat. Míg Balduin a saját hanyatló testével küzdött, Szaladin a Nílustól az Eufráteszig terjedő birodalomnak parancsolt. Az erőviszonyok nevetségesen egyoldalúak voltak. A belső viszályok által megosztott keresztes államok összesen talán 15 000 embert tudtak kiállítani, akik tucatnyi várban és városban szóródtak szét.
Szaladin több mint 100 000 harcosnak parancsolt, a végtelen hadjáratokat pedig Egyiptom gazdagsága finanszírozta. Nem az volt a kérdés, hogy elbuknak-e a keresztesek, hanem hogy mikor. Jeruzsálem nemesei már titokban a száműzetésre készültek. Hajók várakoztak a kikötőkben, titokban egyezményeket tárgyaltak ki, és az okosok azt mondták, hogy a jeruzsálemi királyságnak már csak hónapjai, esetleg hetei vannak hátra. De íme, amit a krónikák nem mondanak el, 4. Balduin nem csupán Szaladin ellen harcolt. Versenyt futott a saját testével is, tudva, hogy minden egyes csata az utolsó lehet. Minden egyes győzelmet olyan kínok árán vásárolt meg, amilyet egyetlen egészséges ember sem bírna ki. Ahogy az 1177. év őszetélbe fordult, a hírszerzési jelentések rémisztő híreket hoztak. Szaladin pályafutása legnagyobb seregét vonta össze, 26 000 lovas harcost, köztük az elit mameluk lovasságát. Úti céljuk nyilvánvaló volt. Maga Jeruzsálem, amelynek helyőrsége kevesebb, mint 1000 embert számlált. A megsemmisülés matematikája egyszerű volt. De miközben Szaladin hatalmas serege sáskajárásként söpört végig észak felé, Jeruzsálem tróntermében valami példátlan dolog volt készülőben. A jeruzsálemi trónteremben 4. Balduin egy történelemformáló döntés előtt állt, miközben tanácsadói menekülésre kérlelték. Egy 16 éves leprás királynak semmi keresnivalója nem volt egy utolsó ellenállás élén. De Balduin, akit hordszéken vittek a haditanácsra, mert a járás már kínszenvedést jelentett számára, olyan hangon szólalt meg, amitől a sokat próbált keresztesek is könnyekre fakadtak. Lehet, hogy holnap meghalok, vagy 10 év múlva, de úgy fogok meghalni, ahogy éltem. E királyság védelmében. A túlélés matematikája brutális volt. Balduin mindössze 500 lovagot tudott összegyűjteni, köztük 80 templomos lovagot, harcos szerzeteseket, akik fogadalmat tettek, hogy soha nem vonulnak vissza, soha nem adják meg magukat, és soha nem kegyelmeznek az iszlám harcosainak. Őket alig 3000 gyalogos támogatta, sokan közülük helyi besorozottak voltak, több bátorsággal, mint kiképzéssel. Együtt a megsemmisüléssel néztek farkasszemet. Szaladin serege olyan volt, mint egy apokaliptikus látomás. 26 000 lovas harcos, köztük 8 000 mameluk rabszolgakatona, akiket gyermekkoruktól kezdve a hadművészetre képeztek ki, és akik a csatában 3 közönséges lovast is felülmúltak. A muszlim krónikások az acél és a hit óceánjaként írták le. Csak az utánpótlás vonala mérföldeken át húzódott, ami Szaladin magabiztosságát bizonyította. Nem rajtaütést, hanem hódítást tervezett. Ami ezután történt, az mind a keresztény, mind a muszlim krónikásokat megdöbbentette. Balduin, annak ellenére, hogy a kezei olyan sérültek voltak, hogy segítségre volt szüksége a páncél felvételéhez, ragaszkodott hozzá, hogy személyesen vezesse a sereget. A templomosok nyíltan zokogtak, amikor királyukat a lovára emelték, testét a nyereghez szíjazva, mivel a lábai már nem tudták megtartani. A roncsolt vonásait elrejtő ezüstmaszk megcsillant a novemberi napsütésben. Nézzetek rám, mondta Balduin az összegyűlt lovagjainak. Isten azért adta nekem ezt a betegséget, hogy amikor győzelmet aratunk, egyetlen ember sem mondhassa, hogy az pusztán emberi erővel történt. Szaladin, aki Aszkelon közelében táborozott, derülten fogadta a jelentéseket Balduin siralmas haderejéről. Emírjei már maguk között osztották fel a meghódított területeket, és miért is ne lettek volna magabiztosak. A szultán az első keresztes hadjárat óta a legnagyobb muszlim sereget gyűjtötte össze, felderítői pedig azt jelentették, hogy Jeruzsálem falait alig őrzik. A királyság legjobb lovagjai távoli erődökben szóródtak szét, ám Szaladin elkövetett egy végzetes feltételezést, azt, hogy Balduin Jeruzsálem falai mögött fog várakozni. Maga a földrajz is a muszlimoknak kedvezett. A Mont-Gisart körüli területek tökéletes terepet kínáltak a lovasság számára, dombos és nyílt síkságokat, ahol a létszám dominálhatott. Az őszi esők még nem kezdődtek el, ami szilárd talajt jelentett a rohamozó lovak számára. Minden katonai kézikönyv, a hadviselés minden korábbi példája ugyanazt mondta. Nyílt csatában mindig a nagyobb sereg győz.
November 23-án Szaladin megkerülte Aszkelón erődjét, figyelmen kívül hagyva annak helyőrségét. Miért pazarolná az idejét ostromokra, amikor maga Jeruzsálem védtelenül hevert, serege szétoszlott, magabiztosan és lelkesen, már a győzelmet ízlelgetve? A takarmányozó csapatok szétszóródtak a vidéken, a fegyelem lazult. Elvégre milyen fenyegetést jelenthet 500 lovag 26 000-re? De november 25-e reggeli ködjébe burkolózva, Balduin serege egy elkeseredett menetelés keretében elhagyta Jeruzsálemet. 45 mérföld 36 óra alatt, ami egy egészséges ember számára is őrült tempó, ám egy királynak, akinek a teste szó szerint szétesőben volt, valóságos kínzás. A templomosok felváltva vitték Balduin hordszékét, amikor a fájdalomtól elvesztette az eszméletét. Nem azért meneteltek, hogy megvédjék Jeruzsálemet, hanem azért, hogy megtalálják azt az egyetlen dolgot, ami megmentheti. Szaladin seregét a lehető legrosszabb helyzetben érték. Ahogy a két sereg közeledett egymáshoz, egyik fél sem tudta, hogy a középkori történelem legmegdöbbentőbb katonai fordulata felé száguldanak. November 25-e tisztán és forrón virradt fel, ami szokatlan volt késő ősszel a Levantéban. Reggel 6 órára Balduin kimerült serege lehetetlen távolságot tett meg, lovaik habzottak, emberei inoktak a fáradtságtól. Felderítőik azonban felvillanyozó híreket hoztak. Szaladin serege 3 mérföldnyi területen szóródott szét a vidéken takarmányozó csapatokban, teljesen védtelenül. A templomos nagymester Odo de Saint-Amand Balduin hordszékéhez lovagolt. Uram, Isten a kezünkbe adta őket. De még ő sem tudta elrejteni a döbbenetét, amikor a felderítőik beszámoltak a folytatásról. Az ellenség létszáma még a vártnál is rosszabb volt. Nem 20 000, hanem 26 000 harcos, akiknek zászlói viharfelhőként sötétítették el a horizontot. Balduin lovagjai látható kétségbeeséssel reagáltak, néhányan nyíltan sírtak, mások imádkoztak. A matematika lehetetlen volt. 52 ellenség jutott minden egyes keresztény lovagra, de aztán Balduin olyasmit tett, amire senki sem számított. Az olyan kínok ellenére, amelyek a legtöbb embert megölték volna, azt követelte, hogy emeljék ki a hordszékéből, és ültessék a lovára. Uraim! Csengett tisztán a hangja a szenvedése ellenére. Dávid hittel nézett szembe Góliáttal. Mi is Istennel nézünk szembe a 26 000-rel. Délelőtt 11 órakor Szaladin megkapta az első figyelmeztetést. Porfelhők északon gyorsan mozognak. Első reakciója a hitetlenkedés volt. A jelentéseknek semmi értelmük nem volt, Balduin nem merészelte volna elhagyni Jeruzsálem falait, ez csak egy felderítő csapat lehet, semmi több. Ez az elbizakodottság mindenébe került, délre az igazság tagadhatatlanná vált. Keresztes zászlók jelentek meg a hegygerincen, a templomosok vérvörös keresztje és Jeruzsálem aranykeresztjei. Szaladin szétszórt erői kétségbeesetten próbálták újra rendezni a soraikat. De 3 mérföld nagy távolság, amikor az ellenség teljes vágtában rohamoz. Itt válik a dolog szinte hihetetlenné. A katonai logika azt diktálta volna, hogy Balduin várjon, hagyja Szaladint elrendeződni, majd vonuljon vissza jól védhető terepre. Ehelyett a leprás király pontban délután 2 órakor felemelte a bekötözött kezét, és megadta a jelet, amelyért lovagjai imádkoztak. 500 lándzsa ereszkedett támadó pozícióba, a lehetetlen roham megkezdődött. Szaladin azonban elsiklott egy kulcsfontosságú részlet felett, amely megpecsételte a serege sorsát. Erőit egy távolról láthatatlan természeti képződmény osztotta meg. A síkságot átszelő vízmosások sorozata. Ami nyílt terepnek tűnt, valójában olyan terület volt, amely a menekülő embereket halálcsapdába terelte. Balduin fiatalsága ellenére felismerte azt, amit Szaladin a tapasztalata ellenére is elvétett. A muszlim hadsereg reakciója mindent elárul a döbbenetükről. Az elit mamelukok, olyan harcosok, akik a bizánci katafraktokkal és a núbiai lovassággal is rezzenéstelenül néztek szembe, egyszerűen megdermedtek. Értékes másodpercekig nem tudták feldolgozni, amit látnak.
500 ember rohama 26 000 ellen nem hadviselés volt, hanem tömeges öngyilkosság. Maga Szaladin is, aki parancsnoki állásából figyelte az eseményeket, elejtette az aranybuzogányát, amit a krónikásai is hűen feljegyeztek, képtelenek lévén elrejteni uruk megdöbbenését. Őrültség, suttogta, majd hangosabban a pánikba esett tisztjeinek. Sorakozó, sorakozó! De a sorok kialakításához idő kell, és Balduin 1 percet sem adott nekik. A keresztesek rohama kevesebb, mint 1 perc alatt 300 yardot tett meg. 500 vasba öltözött lovas mozgott lavinaként, a Deus Vult csatakiáltásuk pedig elnyomta a muszlim parancsnokok kétségbeesett parancsait. A Dárda-hegyet alkotó templomosok egyenesen Szaladin még mindig csak formálódó közepe felé vették az irányt. 500 yardnál a muszlim nyilak esőként kezdtek hullani, lovagok estek el, lovak sikoltottak és buktak fel, de a roham egy pillanatra sem ingott meg. 200 yardnál a muszlim első sorok számára világossá vált a közeledő borzalom teljes valósága. Ezek nem csupán lovagok voltak, hanem fanatikusok, olyan emberek, akik hitték, hogy a csatában halál a paradicsomot garantálja. Különösen a templomosok a fejük felett lobogó fekete-fehér zászlójukkal úgy rontottak elő, mint a démonok a keresztény pokolból. 100 yardnál valami rendkívüli történt. Maga Balduin, a nyergéhez szíjazva, a terheléstől felszakadt sebekből vérezve felemelte a kardját. A mozdulat lehetetlen volt, a beteg kezeinek nem lett volna szabad elbírniuk a fegyvert. Mégis minden krónika, keresztény és muszlim egyaránt feljegyzi, a leprás király az élről vezetett. 50 yardnál a muszlim lovak a lovasaik erőfeszítései ellenére is hátrálni kezdtek. Az állatok megérezték a végzetet, és a végzet már csak másodpercekre volt. A föld szó szerint beleremegett több ezer pata alatt, a porfelhők füstként szálltak fel. A zaj leírhatatlan volt, mennydörgés keveredett a 3 nyelven üvöltött csatakiáltásokkal. Az előkészített fegyverek csattanása, a 2 különböző istenhez ordított imák. Délután 2 órakor, a perzselő levantei nap alatt Balduin felemelte a bekötözött kezét, és elszabadította a poklot. A délután 2 óra úgy csapott le, mint maga Isten pöröje. A templomos ék 80 lovag egy emberi lándzsává formálódva teljes vágtában csapódott be a félig kialakult muszlim középbe. A hang olyan volt, mintha hegyek omlottak volna össze, egy olyan csattanás, amit a tőlük 5 mérföldre lévő emberek is hallani véltek. Az első másodpercekben 300 mameluk egyszerűen megszűnt létezni, akiket eltiportak a paták, vagy átszúrtak a 12 láb hosszú kőrisfa lándzsák. De az igazi sok nem a becsapódás volt, hanem ami utána következett. A roham utáni elfordulás helyett a templomosok olyasmit tettek, ami elképzelhetetlen volt. Tovább nyomultak előre, egyre mélyebbre hatolva a muszlim sorokba, mint egy pengéjével a szívet kereső fegyver. Mögöttük Balduin 420 világi lovagja egy második hullámban csapott le, kihasználva a harcos szerzetesek által ütött rést. Délután 2:45-kor jött el az első lehetetlen pillanat. Szaladin közepe, az iszlám 8000 legkiválóbb lovasa kezdett meginogni. Nem visszavonulni, hanem meginogni, mint egy gát, ami megreped a nyomás alatt. A muszlim parancsnokok nem hittek a szemüknek. Hogyan tud 500 kimerült lovag visszaszorítani náluk 16-szor nagyobb erőt? Aztán valami olyan történt, ami minden katonai logikának ellentmondott. Az erőltetett menettől kimerült keresztes lovaknak már össze kellett volna esniük. Ehelyett úgy harcoltak, mint a megszállott teremtmények. A csatalovak haraptak és rúgtak, növelve a mészárlást. Egy templomos ló, amelynek a lovasa már halott volt, tovább rontott a muszlim sorokon keresztül, eltiporva a harcosokat, és puszta jelenlétével is pánikot keltett. Délután 2:30-kor a pánik elkezdte végezni a maga halálos munkáját, egy mameluk ezred Szaladin bal szárnyán, látva a közép összeomlását, elkezdett hátrálni. A csatában a habozás ragályos, perceken belül a hátrálás áradattá vált, de aztán jött Balduin mesterhúzása.
3000 fős holterekben rejtőző gyalogsága hirtelen megjelent a muszlim szárnyon, a pszichológiai hatás pedig megsemmisítő volt. Szaladin már amúgy is felkavart erőinek úgy tűnt, mintha a semmiből bukkannának elő a keresztes hadseregek. A körbe vagyunk véve, kiáltások terjedtek a muszlim sorokban. Katonailag ez képtelenség volt, de a pánik nem számol az esélyekkel. A lehetetlen éppen megtörtént. 26 000 harcost űzött el egy olyan sereg, amely 52 az 1-hez arányban kevesebb volt. Délután 3:43 volt az a pillanat, amikor a csata mészárlássá vált. Miközben a muszlim erők menekülni próbáltak, felfedezték Balduin taktikai zsenialitását. Azok a vízmosások, amelyek menekülési útvonalaknak tűntek, halálcsapdákká váltak. A lovagok egyenesen ezekbe a természetes gyilkos zónákba üldözték a menekülő muszlimokat. A krónikák szörnyűségekről számolnak be. Egymást taposó emberekről, törött lábú, sikoltozó lovakról és harcosokról, akik eldobták a fegyvereiket, hogy gyorsabban futhassanak. De aztán bekövetkezett az elképzelhetetlen. Délután 3 órakor Szaladin személyes testőrsége, 2000 mameluk, akik megesküdtek, hogy meghalnak, mielőtt elhagynák szultánjukat, megtört. Ezek olyan férfiak voltak, akik rezzenéstelenül néztek szembe a mongol lovassággal, és akik szent erekjeként viselték sebhelyeiket. Mégis, amikor a paradicsomot látó emberekként harcoló templomosokkal kerültek szembe, elfutottak. Maga Szaladin is, miközben nézte a legyőzhetetlen serege szétesését, egy olyan döntést hozott, amely örökké kísérteni fogja. Hátrahagyva a lovát, amely túl lassú volt a meneküléshez, felpattant egy versenytevére. A szultánjuk teherhordó állaton történő menekülésének látványa megtörte a muszlimok utolsó ellenállását is. Ha Szaladin menekült, milyen reményük maradt a közkatonáknak? Délután 3:30 az üldözés megsemmisítéssé vált. A felajzott keresztes lovagok mérföldeken át üldözték a menekülő muszlimokat. Az ölés mechanikus, hatékony és szörnyű volt. A lándzsák eltörtek. Kardokat használtak, a kardok kicsorbultak, buzogányokat használtak. Néhány templomos miután elvesztette a fegyvereit, a sisakjával verte halálra az ellenséget. Maga a föld is csúszóssá vált a vértől. A modern történészek még mindig nem tudják megmagyarázni ezt a részt. Hogyan tudott 500 kimerült lovag 2 órán keresztül üldözést folytatni? Hogyan találtak erőt a meneteléstől majdnem elpusztult lovak a friss muszlim lovasság levadászásához? A keresztény krónikásoknak volt rá válaszuk. Isten ereje áradt át rajtuk. Az elborzadt muszlim krónikások pedig egyetértettek. Ez isteni büntetés volt. Délután 4 órakor olyan jelenetek következtek, amelyek még mindig kísértenek a feljegyzésekben. A vízmosások, azok a természeti képződmények, amelyeket Balduin felismert, csontkamrákká váltak. A muszlimok rétegesen zuhantak egymásra, a halottak tompították a haldoklók esését, a haldoklók pedig megfulladtak a még több halott alatt. Néhány vízmosás szó szerint megtelt testekkel, húshidakat képezve a többi átkelni próbáló számára. Az üldözés csak akkor ért véget, amikor a keresztes lovak végül összeestek, és a hatalmas szívük felmondta a szolgálatot a lehetetlen véghezvitele után. Maga Balduin is harcolt, a leírhatatlan kínok ellenére. A nyergéhez szíjazva, anélkül, hogy érezte volna a kardot tartó kezét, ennek ellenére is rohamot roham után vezetett. A lovagok később megesküdtek, hogy látták, amint vérkönnyek szivárognak ki az ezüst maszkja alól, mintha a beteg teste szó szerint zokogott volna az erőfeszítéstől. A hangja mégsem ingott meg soha, miközben bátorítást kiabálva, taktikai zsenialitással irányította a mészárlást. A templomos nagymester Odo de Saint-Amand gondoskodott a csata legborzongatóbb pillanatáról. Amikor rábukkant egy 500 fős, újra szerveződni próbáló mameluk csoportra, mindössze 12 lovagot vezetett abba a rohamba, amely szétzúzta őket. Amikor később megkérdezték tőle, hogyan törhetett meg 12 ember 500-at, egyszerűen csak ennyit válaszolt. Ők Isten haragjától féltek, mi pedig megtestesítettük azt. A statisztikai sok minden irányból érkezett.
Délután 4:30 a muszlim halottak 3 mérföld hosszan borították be a mezőt. A vízmosásokban 20 láb mélyen torlódtak fel a holttestek, az elhagyott fegyverek pedig vasmagként borították a földet. Az iszlám legnagyobb seregének lobogózászlói a porból és vérből sárgult sárban hevertek, eltiporva. De az igazán megdöbbentő számok a muszlim forrásokból származnak. Abból a 26 000 harcosból, aki aznap reggel felébredt, kevesebb mint 2000 látta a naplementét. A keresztesek 1100 halottat veszítettek, ami súlyos veszteség a mindössze 3500 résztvevőhöz képest, but semmiség az iszlám katasztrófájához mérten. Ez nem vereség volt, hanem olyan méretű megsemmisülés, amilyet a középkori hadviselés ritkán látott. Ahogy a nap lassan lenyugodott azon a véráztatta mezőn, a lehetetlen valósággá vált. A november 25-i lenyugvó nap, mintha a jelenések könyvének egyik vízióját világította volna meg. Ahol Szaladin hatalmas serege állt aznap reggel, ott már csak holttestek maradtak, 20 000 halott muszlim. A szám még ma is megdöbbentő. A testek olyan sűrűn hevertek, hogy a keresztes lovak óvatosan válogatták a lépéseiket, mintha csak az elesettek szőnyegén sétáltak volna. A vízmosások tömegsírokká váltak, színültig telve harcosokkal, akik nem sebesülésekbe haltak bele, hanem megfulladtak a menekülő bajtársaik súlya alatt. Balduin, miután végrehagyta, hogy leemeljék a lováról, azonnal összeesett. A lovagok odarohantak, hogy támogassák haldokló királyukat, de ő elhessegette őket, ragaszkodva egy utolsó cselekedethez. Ott, a halál mezején a leprás király imára vezette kimerült seregét, s így kántáltak: Non nobis, domine. Nem nekünk, uram, nem nekünk, hanem a te nevednek adj dicsőséget. Az a látvány, ahogy 500 véráztatta gyilkos térdelve imádkozik, miközben 20 000 holttest veszi körül őket, még az edzett harcosoknak is szürreálisnak hatott. De várjanak, a történet még ennél is őrültebb. A közvetlen anyagi nyereség is felmérhetetlen volt. Szaladin hadserege hatalmas vagyont vitt magával, hogy fenntartson egy hosszú hadjáratot. Aranyat, fegyvereket, lovakat és utánpótlást 26 000 ember számára. 3 óra leforgása alatt mindez a keresztesek tulajdonává vált. A krónikák áhítattal sorolják a zsákmányt. Elegendő fegyver 10 hadsereg felszereléséhez, elegendő arany a királyság 2 éven át tartó finanszírozásához, lovak ezrei, köztük vagyonokat érő arab fajták. Csak a templomosok annyi katonai felszerelést zsákmányoltak, amellyel minden levantei keresztény erődöt fel lehetett szerelni. És ami ennél is fontosabb, megszerezték Szaladin hadikasszáját, ami szó szerint tonnányi aranyat jelentett a sereg kifizetésére. Egy délután alatt a csődbe ment jeruzsálemi királyság újra fizetőképessé vált. Ez a gazdasági hatás még egy évtizedig képes volt fenntartani a keresztes államokat. Szaladin megaláztatása teljes volt. Az az ember, aki korábban soha nem ismert vereséget, a 26 000-ből kevesebb, mint 2000 túlélővel érkezett meg Kairóba. A versenytevéje megmentette ugyan az életét, de tönkretette a hírnevét. Az olyan harcosok, akik teherhordó állatokon menekülnek, nem ébresztenek hűséget. Emírjei ugyanazok az emberek, akik aznap reggel még a meghódított területeket osztogatták, most megkérdőjelezték szultánjuk ítélőképességét és bátorságát. A muszlim krónikás Ibn al-Asir, aki általában szimpatizált az iszlám ügyekkel, szintén nem tudta elrejteni a katasztrófa méretét. Úgy nevezte, mint a legszörnyűbb katasztrófa, ami az iszlámot ebben a korban érte. Egy másik krónikás egyszerűen csak ennyit írt: Isten elfordította tőlünk az arcát azon a napon. A muszlim világra gyakorolt pszichológiai hatás pusztító volt. Ha 26 000 ember nem tudott legyőzni 500 keresztényt, mit mondott ez az isteni kegyelemről? Amikor a hír megérkezett, Jeruzsálem ünnepelni kezdett, a templomi harangok 3 napig egyfolytában szóltak. A királyi lakosztályban azonban 4. Balduin a halálán volt. A csatának a már amúgy is roncsolt testére gyakorolt fizikai hatása katasztrofálisnak bizonyult.
Az orvosok figyelmeztettek, hogy talán az éjszakát sem éli túl, ám valami lehetetlen módon a leprás király mégis kitartott. Amikor megkérdezték tőle, hogy honnan merített erőt a harchoz, Balduin így suttogott: a fájdalom semmit sem jelent, ha Isten szolgálatot követel. A stratégiai következmények elképesztőek voltak. Szaladin egyiptomi hatalmi bázisa a vereség következtében kis híján összeomlott, Szíria pedig megkérdőjelezte a hűségét. Az a gondos szövetség, amelyet évtizedek alatt épített fel, egyetlen délután alatt megrepett. Katonai történészek számításai szerint Szaladinnak 10 évébe telt, mire újra felépített egy olyan haderőt, amely hasonló volt ahhoz, amit Balduin 3 óra alatt elpusztított. A keresztes államok e csodálatos haladék révén olyan időt nyertek, amiben sosem mertek reménykedni. De a valódi következmények csak most kezdődtek. A Montgisardi csata a történelem legextrémebb példája annak, amikor a vezetés, a hit és a taktikai zsenialitás legyőzte a túlerőt. A véres novemberi napot követő 10 évben Szaladin újfajta óvatossággal közelített a keresztes államokhoz. Az az ember, aki korábban mindent elsöpört, megtanulta, hogy a puszta számok nem garantálják a győzelmet. Nem akkor, ha egy olyan ellenséggel néz szembe, aki hajlandó meghalni az ügyéért. 4. Balduin még 8 évig folytatta lehetetlen uralkodását, melyek mindegyike orvosi csodának számított. A fiú, akinek nem lett volna szabad túlélnie a gyermekkort sem, tiszteletet parancsolt az őt 50-1 arányban túlszárnyaló ellenségtől. Még akkor is, amikor a teste a végére szó szerint darabjaira hullott, megvakult, és járni sem tudott, az elméje éles maradt, bátorsága pedig töretlen. Amikor végül 1185-ben 24 évesen meghalt, a beszámolók szerint maga Szaladin is ezt mondta: jobban féltem attól az embertől, mint bármelyik hadseregtől. A tragikus irónia azonban keményen lesújtott. Mindössze 2 évvel Balduin halála után Szaladin visszafoglalta Jeruzsálemet. A leprás király inspiráló vezetése nélkül a keresztes államok összeomlottak. A királyság, amelyet Balduin 500 lovaggal mentett meg, nélküle nem maradhatott fenn. Ez pedig felveti az örök kérdést: vajon a nagyszerű pillanatok tesznek nagyjá vezetőket, vagy a nagyszerű vezetők teremtenek nagyszerű pillanatokat? Montgisard volt az utolsó nagy keresztes győzelem. Az utolsó alkalom, amikor a keresztény lovagok uraltak egy nagy csatateret a Szentföldön. Minden ezt követő csatában a muszlim létszámfölény győzelemre váltott, ami Balduin diadalát még különlegesebbé teszi. Olyasmit ért el, aminek matematikailag lehetetlennek kellett volna lennie, és ami megsértette a középkori hadviselés minden elvét. De itt válik a dolog még mélyebbé. A keresztény és muszlim források is egyetértenek abban, hogy valami természetfeletti dolog történt azon a napon. Hogyan máshogy lehetne megmagyarázni, hogy 500 legyőz 26 000? Hogyan máshogy lehetne megérteni, hogy kimerült lovak lefutják a frisseket? Hogyan is lehetne megérteni, hogy egy haldokló tinédzser túljár a történelem legnagyobb muszlim parancsnokának az eszén? Amikor a hit találkozik a túlerővel, vajon az akaraterő képes-e felülmúlni az anyagi valóságot? A modern katonai akadémiák Montgisardt a pszichológiai hadviselés végső példájaként tanulmányozzák. Balduin megértett valamit, amit Szaladin elvétett. A csatában a morál többet számít a matematikánál. 500 ember, aki hiszi, hogy Isten harcol mellette, többet ér, mint 26 000, aki kételkedik. A leprás király igazi zsenialitása nem a taktikában rejlett. Az abban rejlett, hogy elhitette a lovagjaival: a lehetetlen elkerülhetetlen. A csata öröksége évszázadokon át visszhangzik. Amikor Churchill a legszebb órájukról beszélt, amikor 300 spártai tartotta a Termopülai szorost, amikor bármilyen reménytelen ellenállás sikerrel jár a nyomasztó túlerővel szemben, ott látjuk Montgisard árnyékát. Ez továbbra is bizonyíték arra, hogy néha, de csak is néha, a bátorság többet nyom a latban, mint a számolás. Az a haldokló, bekötözött kezű fiú véghez vitte a lehetetlent. De milyen áron? Balduin megmentette a keresztes államokat, de önmagát nem tudta megmenteni.
Győzelme 10 évnyi túlélést vásárolt a demográfiailag pusztulásra ítélt királyságnak. Bebizonyította, hogy a hithegyeket képes megmozgatni, de megtanulta, hogy a hegyek végül visszamozdulnak. Végül Montgisard a történelem legdicsőségesebb utolsó ellenállásaként áll előttünk. Egy pillanat, amikor a lehetetlen valósággá vált, amikor 500 ember állt szemben 26 000-rel az egyhez. Amikor egy leprás király bekötözött kezei visszatartották magának a történelemnek a hullámait.